Na sziasztok! El is érkeztünk a Yamaha DT50X bemutató videójához. Amit érdemes tudni a gépről, ez egy 2008-as Yamaha DT50X AM6 blokkos, 50 köbcentis, gyári teljesítménye az 2,8 lóerő. Nálam a végsebessége az 75 volt. Annyit érdemes még róla tudni, hogy kétütemű, és hát egy eléggé pörgős gép, és ugye mivel hogy AM6 blokkos, nagyon sokan szeretik a benne rejlő tuning potenciál miatt, illetve a megbízhatóság miatt. Ez jelenleg most egy gyári motor, gyári kipufogó rendszer, folytás is benne van, minden. Elől találhatunk egy olajos teleszkópot, hát ami nem a legjobb, mert ide a fölverődő kosz, ez ide simán bemegy, szóval előnyösebb ezt egy olyanra cserélni, ami egy fordított teleszkópra, és ugye annak itt van egy védője, és az sokkal előnyösebb itt terepen. Utcára bőven elég, ott nem megy tele semmivel. Hátulra látjátok, én már raktam is egy ilyen védőt rá. Még nem annyira macerás kiszedni, mert ez egy spirálrugós. Úgyhogy, hát igazándiból szerintem próbáljuk ki a gépet. Menjünk vele egy tesztkört. Úgyhogy, és igazándiból úgy tudjátok beindítani, hogy kulcs, hogyha nem loptátok. Kulcs, bevútol a gépezet, ezt kinyomjátok, egyébként ezzel tudjátok leállítani a motort, és ki kell nyitni az itt található benzincsapot. Ez most így van zárva, ezen az záráson van takarékon, középen, most pedig így van kinyitva a benzincsap, illetve a hideg időkre találhatunk rajta egy szivatót, de hogyha meleg a motor, mint például az enyém is most, akkor csak szépen kihajtjátok a kis kart, berúgjátok, pöcröfre természetesen, beindul a moci, és hát ugye ez egy váltós motor, itt található rajta a kuplung, bal oldalt találhatunk rajta egy 6 sebességes manuális váltót, kifejezetten ilyet szerettem volna, mert hát ennek közelebb állsz tőle a motorhoz, egy manuális váltóval. Úgyhogy, hát igazából nem is szaporítanám a szót, induljunk is el vele. Egyes ugye úgy van, hogy lent, üres van középen, ezt egyébként jelzi is a motor, hogyha üresben van. Láthatjátok, ott jelzi, üresben, hogy ezt jelzi. És hát egyes le, és a többi meg fönt. Ja, szerintem így ennyit érdemes tudni a gépről. Amit így elmondhatnék még róla. Aztán hát igazándiból induljunk is el. Majd menet közben még eszembe jut róla, azt elmesélem. Illetve, hogyha kérdésetek van, nyugodtan tegyétek föl kommentbe. Egyes. És már megyünk is. Hát nézzük, hogy nem eljönnek. Hát hadd szóljon. Üzetre lazán leforogja. Jó ez az álmod, gyerekek. Nézzétek meg. 38-al. Dombok fölfele. Kurva nagy domb. Nem tudom, hogy mennyire látszik. Látjátok, hogy simán följön. Tehát aki azt mondja, hogy erre nem elég az 50-es,
bőven elég gyerekek ide az 50-es. Ilyen kis, hát én is így kezdésnek vettem. Arra, hogy megtanulni motorozni igazán volt tökéletes. Nekem is ez az első motorom. 2 hónapja van meg körülbelül. De hát én megmondom őszintén, nagyon szeretem. Ez egy jó motor. És hát egy élmény vezetni gyerekek, tényleg. Szerintem 125-öst is hasonlóan lehet. Hasonló élmény lehet vezetni azt is. Na, látjátok, erről beszéltem, itt a szaros út. És itt televágja a futóműt ilyen ganéval. Ez nem a barátja. Nem véletlenül eredetileg egy szupermotó. De hát igazából, hogyha tesztek ide is valami védőt, vagy normális méretűt rendeltek, nem úgy, mint én. Én elrontottam, nem rendeltem jó méretet, rövid volt rá. Na szóval, ha rendeltek rá normális méretűt, ott tökéletes ide is. Vagy megvárjátok, amíg nyár lesz, felszaladnak az utak, akkor igazándiból még jobb. Akkor a legnagyobb élmény. Én is most kicsit azért jöttem ki, mert most jó idő van, hát kb. Szerintem most egy olyan 10-15 fok lehet, nem akarok hülyeséget mondani. Végre nem ilyen mínuszok vannak, mert ezzel már faszki van, már bocsánat. És hát ez ilyen időt hagy maga után sajnos. Látjátok, tiszta pocsira minden, ilyenkor nem a legjobb motorozni, mert egyrészt csúszik, mint állat, másrészt rohadtul koszos leszel. Szóval ez ilyenkor nem a legszerencsésebb, ezt hozzá kell tegyem. Nálunk most ezen a környéken csak egy ilyen aszfalt út van, igazándiból ott jó vele menni, de itt a határban, itt nagyon föl vannak száradva, felszáradva, na már hülyeséget mondok én is. Na, pont ez, hogy nagyon vizesek az utak, nem lehet jól menni. Mert látjátok, ilyenek, sajnos, nem száradtak még föl rendesen. Bízok benne, hogy hétvégén jó lesz, akkor még több motoros videó várható a csatornán. Amit még érdemes tudni róla, hogy itt az olajzó. Külön olajzó van belekötve, hogy ne kelljen vadrágni a izéval, a kevergetéssel. És hát igazándiból ennyit érdemes a motorról tudni. Egy tükröt kéne már rá vegyek, mert hátra nézegetni az nem egy túl kényelmes dolog. Aztán, hát srácok, köszi szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Ennyi lett volna. Szeretnétek még ilyen videókat, dobjatok rá egy lájkot. Én nem tudom, hogy van rá még igény. Aztán, köszi, hogy megnéztétek, sziasztok!